Elhurcolt magyarok 30 éve emlékeznek a gulág áldozataira. 70 éves a kisvasút, különleges programokkal várták az érdeklődőket. Sétarepülés, leendő légijárműszerelőknek szereztek élményt Kadarkúton. Jó estét kívánok, Önök a Somogy Televízió híradóját látják. Nagyobb hangsúlyt kap az influenza oltása a koronavírus járvány idején, mert így legalább az egyik betegség ellen védeni lehet a veszélyeztetetteket, mondta a Délpesti Centrum Kórház infektológiai osztályának főorvosa hétfőn a Kossuth Rádió Jó reggelt Magyarország című műsorában. Szlávik János hozzátette, hogy közeledik az influenza járvány időszaka, amely hasonlóan a koronavírushoz az időseket, a krónikus betegeket és a műtéten átesett embereket veszélyeztetik. Ugyanakkor az influenza ellen van oltás, ezért most fontos felhívni azoknak a figyelmét, akik nem szokták beoltatni magukat, de a rizikócsoportba tartoznak, emelte ki a főorvos. A kormány, az operatív törzs és a járványügyi hatóság folyamatosan figyeli a vírushelyzetet, kiemelten az óvodák, iskolák adatait, és ha kell, azonnal intézkednek, mondta Szentkirályi Alexandra vasárnap este a Facebook oldalán közzétett videóban. A kormány szóvivő kiemelte, a kormány célja, hogy a járvány elleni védekezés fenntartása mellett a mindennapi életet korlátozó intézkedéseket elkerülje, a magyar emberek egészségét és munkahelyét megvédje. Több mint 1 millió gyermek és szüleik számára kezdődött meg az új tanév. A digitális oktatás lehetőségként adott, mégis közösen örültünk, hogy a megszokott rendben indulhatott el a tanév, fogalmazott Szentkirályi Alexandra. Közel 800 ezer magyart hurcoltak a Szovjetunióba 1944 után. Politikai vagy vallási meggyőződésük miatt koholt vádak alapján száműzték őket a gulágra, ahol több éves, sokszor több évtizedes kényszermunka várt rájuk. Mint a Szovjetunióban volt magyar politikai rabok és kényszermunkások szervezetének 30. országos találkozóján elhangzott, az utódok feladata az, hogy ébren tartsák a történelmi emlékezetet. A Magyarországot elfoglaló szovjet csapatoknak, amelyeket hosszú időn keresztül felszabadítóknak illet nevezni, egy feladatuk volt fölépíteni egy lerombolt Szovjetuniót azokkal, akik állítólag lerombolták azt, és ezt kényszermunkával tegyék meg. És mi lett ennek a következménye? Ebből az országból százezreket hurcoltak el. Szakály Sándor anyai nagyanyját is elhurcolták, de leugrott a szekéről, ami elvitte volna, idézte a Veritas Történetkutató Intézet főigazgatója. Lőttek utána, de ő megélte, átélte, túlélte, nem találtak el. De vajon hányakat találtak el, és hányan maradtak ott a bányákban, mert legtöbben bányákban, ipari üzemekben dolgoztak, és hányan lettek egyszerű hadifoglyokból gulágra elítéltek? Mintegy 800 ezer magyart hadifogolyként vagy internáltként hurcoltak kényszermunkára az 1940-es évek közepétől a Szovjetunióba. Őket a kiépülő kommunista diktatúrában politikai vagy vallási meggyőződésük miatt koholt vádak alapján száműzték több évre a gulágra. Rájuk emlékeztek a Szovjetunióban volt magyar politikai rabok és kényszermunkások szervezetének 30. országos találkozóján. Az elmúlt 30 évben próbáltuk az emlékezetpolitikát egy olyan irányba vinni, amelyel ébren tudjuk tartani a történelmi emlékezetet, meg tudjuk mutatni a saját honfitársainknak, hogy milyen volt az a 45-46 év elhallgatott magyar történelem, hogy felelősségünk van, hogy megismertessük a felnövekvő generációkkal, és bizony 45 óta több generáció felnőtt, akinek fogalma nincsen arról, hogy mi történt 1944-45-ben, vagy azután. A Szovjetunióban volt magyar politikai rabok és kényszermunkások szervezetének siófoki eseményén Kövér László, az országgyűlés elnöke úgy fogalmazott. A kommunizmusban megtanultuk, hogy a szellemi erőszakot mindig fizikai erőszak követi. Nem véletlen, hogy napjainkban a nyugati világban a szemünk előtt bontakozik ki mindez. Elmondta továbbá, hogy a szellemi erőszak és a politikai diktatúra 21. századi vadászai ma is közöttünk járnak, de mi lehetünk az első nemzedék, amely tudatosan és eredményesen szállhat szembe. A kommunisták 20. században a humanizmus jelszavát hangoztatva igázták le embertársaikat, a 21. században egyedülállóan a török pedig az úgynevezett transhumanizmus helyében teszik mindezt. Azt állítják,
hogy az emberi önazonosság már önmagában akadálya felgyorsult fejlődésnek, ezért mindenkinek le kell mondania az identitás iránti igényéről, és persze a múltat újra meg kell próbálni végképp eltörölni. Új ideológia ez régi célokkal, amelyek nem mások, mint az országok, társadalmak és egyének pénzügyi gazdasági kifosztása, végzetes eladósítása és tartós alávetése. Csupán annyi a különbség, hogy az ígért földi Magyarországot ma nem kommunizmusnak, hanem gyilt társadalomnak nevezik. A Magyarországgyűlés 2012-ben a Szovjetunióba hurcolt magyar politikai rabok és kényszermunkások emléknapjává nyilvánította november 25-ét. 1953-ban ezen a napon érkezett vissza Magyarországra Gulágról szabadon bocsátott rabok első csoportja. Tisztítsuk meg az országot címmel indított természetvédelmi akciót a kormány. Ennek célja, hogy a legtöbb helyen felszámolják az illegális szemétlerakókat. Ha ilyen helyet találunk, egy alkalmazáson keresztül jelezhetjük majd, írja a hiradó.hu. Csak néhány kattintás és a hulladékradar jelzi a hatóságok felé, hogy hol szemetelnek. A jelenlegi felmérések szerint csak a közutak mentén már több mint 4000 köbméternyi illegális hulladék gyűlt össze, és hasonló a helyzet a nemzeti parkok, valamint a folyók és tavak környékén is. Továbbra is népszerű a csok. A kifizetések a koronavírus járvány ellenére megduplázottak. Az idei első fél évben a családi otthonteremtési kedvezmény formájában több mint 63 milliárd forinttal támogatta az állam a családokat, tájékoztatott Tálai András, a pénzügyminisztérium parlamenti államtitkára. A Magyar Államkincstár kifizetési adataiból kiderül, hogy a családok még a veszélyhelyzet ideje alatt is éltek a csok kínálta kedvező lehetőséggel, és folyamatosan intézték az igénybevételhez szükséges ügyeket, tette hozzá Tálai András, aki elmondta továbbá, hogy a csok jelentős segítség az otthonteremtésben. Ezzel a kormány 2020. július 31-éig több mint 148 ezer családot támogatott 466 milliárd forinttal, olvasható a hiradó.hu oldalon. Több mint 2 milliárd forintból továbbfejlesztik a Balatonfenyvesi kisvasutat, amelynek végállomása így a gyógyvizéről híres Csisztafürdő lesz, hangzott el a kisvasút megépítésének 70. évfordulóján. A cél, hogy a parti települést összekössék a belső falvakkal, ezzel is növelve a vidék megtartó erejét és erősítve a 4 évszakos turizmust a Balatonnál. Teljesen megtelt utazókkal az a jubileumi különvonat, amely szombat délelőtt indult Balatonfenyvesről Somogyszentpárra. Rengeteg család látogatott el a kisvasúti napra, Miklitz Martin igyekezett minden fontos pillanatot megörökíteni. Nagyon szeretem a vonatokat, és hát gondoltam lefotózom, meg megnézem milyen, mert még nem voltam itt soha. Az idén 70 éves Balatonfenyvesi gazdasági vasút ma ismét aranykorát éri. Az elmúlt évben mintegy 500 millió forintból korszerűsítették a Balatonfenyves-Somogyszentpár közötti szakaszt, a fejlesztések pedig tovább folytatódnak, hangsúlyozta az eseményen Homolya Róbert, a MÁV ZRT elnök vezérigazgatója. Csak nem 2 milliárd forintból Imre Major és Csisztafürdő között is egy 8 km-es szakaszt építünk szinte teljesen újjá, és azt lehet mondani, hogy a számok azok bizalomra adnak okot, hiszen évről évre nő az utasszám, tavaly több mint 64 ezer utasunk volt. Nyáron és a nyári szezonban 7 vonatpárral szállítjuk az utasokat, és vannak olyan napok, amikor 1500 utasunk is van, úgyhogy a számok nagyon szépek. Emellett további pályázati forrásot is jutnak a vasútvonal mentén található települések, emelte ki a térség országgyűlési képviselője. Érintett település, vagyis Balatonfenyves, illetve Buzsák egy 650 milliós Európai Uniós forrásból felújítja ezt az állomásépületet, illetve az Imre Majori megállót, valamint hát természetesen Csisztapusztán egy teljesen új, többfunkciós, minden igényt kielégítő állomásépület létesül. Ezek a beruházások kiemelten fontosak a térség számára, hiszen nem csak a közvetlen tóparti, hanem a háttértelepülések is forráshoz juthatnak. A kisvasút fejlesztésével én azt gondolom, hogy nem csak a kisvasút és a környező infrastruktúra és turisztikai desztináció fejlődik, hanem egész Somogy fejlődik. Akik itt vannak, bizonyára tudják, hogy ez a kisvasút, a Balatonfenyvesi kisvasút nem csak azért lényeges, mert 70. évfordulóját ünnepeljük,
hanem azért is, mert Somogy megye egyik értéke. Én bízom abban, hogy nem csak a lelkekben, hanem most már hivatalosan is, hamarosan Somogy megye értékén fogjuk apostrofálni Balatonfenyvesi kisvasútat. Emellett pedig a 4 évszakos turizmust is erősítik a Balatonnál. Különleges élményben lehetett részük kadarkuton a leendő légijárműszerelőknek. Hamarosan mutatjuk az izgalmas részleteket. Fokozott rendőrségi ellenőrzést rendeltek el hétfőtől 6 hónapra a déli és a keleti megyékre, írja az MTI. Az Országos Rendőrfőkapitányság kommunikációs szolgálata vasárnap a rendőrség honlapján azt közölte, a fokozott ellenőrzést szeptember 7-én 0 órától 2021. március 6-án 24 óráig rendelt el az Országos Rendőrfőkapitány Baranya, Bács-Kiskun, Békés, Csongrád-Csanád, Hajdú-Bihar, Somogy, Szabolcs-Szatmár-Bereg és Zala megyek közigazgatási területére. Mint írták, a cél a közrend és a közbiztonság fenntartása, a jogsértő cselekmények elkövetésének megelőzése, felderítése, megszakítása. Különleges programot szerveztek a kadarkúti fiataloknak. A helyi szakképzőiskola és szakiskola 9-es légijármű szerelőit sétarepülésre vitték. A diákok emellett jövőbeni gyakorlati helyükkel is megismerkedtek a légibázison. Az egész országból, de külföldről is hozzák kadarkútra a javításra szoruló kisrepülőket. Ezek szerelését is tanulják majd a diákok. Mint az intézmény igazgatója elmondta, ritka az ilyen képzés hazánkban. Csepelen található egy szakiskola, ahol szintén van légijármű szerelő, és mi leszünk a következő, ebben bízunk, és reméljük, hogy a megyén kívül is megismerik a hírünket, és hozzánk sok gyermek fog érkezni. Az elméleti alapokat a helyi szakképzőiskolában tanulják majd a fiatalok. A 10. osztályuk korukig ők alapozó ismereteket tanulnak. Az alapozó ismeretekbe úgy kapcsolódnak be, hogy Kis Dezső oktató részt vesz a munkánkban, ő óraadóként ezeket a tanulókat fogja elméleti képzésben oktatni. Az ágazati alapvizsga után pedig itt a kadarkúti légibázison sajátíthatják el a gyakorlatot a diákok, akiknek meg is mutatták a helyet. Kadarkúti bázison javításokkal foglalkozunk, és a szerelők elvileg itt dolgozhatnak, hogyha itt vállalnak munkát, és megmutattam nekik a gépeket, amik javításra várnak, illetve ha később itt dolgoznak, akkor ezt fogják javítani, vagy ezeket. Nem csak a földön kerültek közel a repülőkhöz a diákok. A leendő légijármű szerelőket egy rövid sétarepülésre is elvitték. Ádám szívesen szerel mindenféle járművet, ezért is jelentkezett a képzésre. Repülőn most ült először. Amikor kanyarodott, az nagyon féltem, viszont nagyon jó érzés amúgy. Tehát ilyen felszabadító. Tehát ilyenkor nem gondol semmire a szabadság. Nagyon jó amúgy. A Kaposvári Szakképzési Centrum Jáli Csernő Szakképzőiskola és Szakiskola főprofilja továbbra is a vendéglátás, de idén 3 új szakmaképzését is indították. A szakiskolában csokoládétermék gyártónak, a technikumban pedig szociális ágazati technikusnak, valamint légijárműszerelő technikusnak tanulhatnak a fiatalok. Népzenétől volt hangos szombat délután a Kaposvári Együd Árpád Kulturális Központ. A koronavírus járvány miatt több hónap csúszással most rendezték meg a 12. Somogyi Hagyományőrző Tánc Találkozót, amelyre a megye több pontjáról érkeztek felnőtt és gyermekcsoportok. Az intézmény aulájában pedig első alkalommal szervezték meg a kultpiacot, ahol őstermelő kézművesek kínálták portékáikat. Elhurcolt magyarok 30 éve emlékeznek a gulág áldozataira. 70 éves a kisvasút, különleges programokkal várták az érdeklődőket. Sétarepülés, leendő légijárműszerelőknek szereztek élményt kadarkúton. Híreinket és videóinkat megtalálják a Somogy Televízió Facebook oldalára vagy YouTube csatornájára kattintva. Napsütéses idő vár ránk, holnap hamarosan jövünk az időjárás jelentéssel.